Hosszú utazás végére elérkeztünk az Utazás a világ körül sorozat utolsó epizódjához. Az elmúlt részekben a Region Pack segítségével jártuk be a világot, Franciaország hangulatos történelmi utcáitól indulva átutaztunk különböző kultúrákon és várostílusokon, megismerve, hogy a City Skylines 2 hogyan kelti életre a világ különböző stílusait. Ma elérkeztünk az utolsó állomáshoz, az amerikai Port Summer városához. Itt vár ránk a finálé, a cél, hogy a várost a 10. szintig fejlesszük, és ezzel méltó módon zárjuk le ezt a különleges sorozatot. Ez nem csupán egy újabb városépítés, hanem egy befejező rész, amely lezárja ezt a kalandot, amit együtt éltünk át. Tarts velem ebben a végső epizódban, és zárjuk le együtt ezt az utazást, miközben már előre tekintünk a városépítés következő nagy fejezetére. Ahogyan kivilágosodott, neki is álltam az építkezésnek, a cél az lenne, hogy egy új lakónegyedet kialakítani, itt a város északi részén, egy kulturált munkáskerületet, amely megfelelő közelségben lesz a gyárakhoz és az itt megépült hatalmas ipari üzemekhez. Annak érdekében, hogy autóval is jól lehessen megközelíteni az újonnan alakult városnegyedet, ide építek egy lehajtót is. Ezt a lehető legegyszerűbben fogom megtenni, hogyha így építitek meg az autópálya lehajtót, akkor a lehető legkisebb helyet fog foglalni, ráadásul ez akkor is alkalmazható, hogyha éppen hídra kell, hogy fölvezessen az autópálya lehajtó. Illetve a jelen esetben inkább felhajtó. Az új városnegyed kialakítása során törekedtem arra, hogy az utat a part mentén építsem, habár ez munkáskerületnek készül, de a későbbiekben elképzelhetőnek tartom majd azt, hogyha a City Skylines 2 parkjai bővülnek, netán olyan épületekkel, mint a City Skylines 1-ben, tehát mondjuk lesz jetski, marina, akkor ide majd megfelelően be lehet ezeket építeni. Az építkezés során a Northeast Medium Rezidentálokat, illetve a Northeast Medium Residentál Rowhouse-okat használtam, valamint egy-kettő Mixed Residentál is épült ide,
A Northeast Region Pack ugyanis tipikusan az az épületcsomag, amellyel nagyon jól meg lehet valósítani azt a heterogén építkezést, amely realisztikus hatást kölcsönöz a városodnak. Ebből a csomagból így még egy-kettő klasszikus kereskedelmi üzletbolt is idefért. Az újonnan épült negyed közlekedését leginkább kötött pályás módon szeretném megoldani, éppen ezért arra gondoltam, hogy ide építek egy észak-déli irányú villamosvonalat, amely az eddig közlekedéssel nagyobb részt ellátatlan, viszont gyorsan fejlődő irodanegyedet is föl fogja tárni, illetve ki tudja szolgálni az ide utazók igényeit. Mivel ez jellegét tekintve inkább gyors villamos lesz, ezért az építkezés során magas vezetésben fogom a pályát megépíteni, majd utána még azt is megmutatom, hogy magas vezetésű villamoshoz hogyan tudsz megállót adni, hogy az utasok föl is tudjanak szállni az emelt pályán vezetett villamosodra. Nagyon fontos, hogyha elkülönített pályán vezeted a villamost, akkor gondoskodjál arról, hogy a gyalogosok oda is tudjanak menni a megállókhoz, tehát húzzál oda gyalogutakat. Igaz, hogy ez adott esetben meg is akaszthatja a villamost, azonban ki kell kísérletezni, hogyan tud ez jól működni, lehet, hogy át kell építeni bizonyos megállókat, de mindez csak a gyakorlatban derül ki. Közben pedig a gyárnegyed szélén egy új villamos remészt is fölépítettem. Szerintem egyébként nagyon jól illik az ipari üzemi környezethez a kocsiszín, tudja egy kicsit színesíteni, ez a remész fogja majd kiszolgálni a leendő 2-es villamosokat. Jöhet a megállókiosztás is, a belvárosban normál villamosként, a külvárosban pedig gyors villamosként fog viselkedni a leendő 2-es járat. Természetesen gondoskodni kell arról, hogy a megfelelő buszkapcsolatokat is megépíts hozzá, hiszen minél több átszállási lehetőség van, annál többen fogják majd használni ezt a viszonylatot.
magasvezetésű megálló építése úgy tud működni, hogy azon a részen, ahol megállót szeretnél, sétáló utcát alakítasz ki. Akár egyébként az egész is mehetne sétáló utcával, de ez jelentősen lelassítaná a villamost. Újdonság, hogy a legutóbbi fejlesztéseknek köszönhetően már lehet használni ezeket a stégeket arra is, hogy levezesd a gyalogosokat a magasvezetésű megállóról. Igaz, hogy csak addig, ameddig meghatározott magasságot elérnek, utána sajnos már újra a normál kis utat kell használni. A 2-es villamos építések közben vettem észre, hogy az 1-es számú villamosvonal remize döglődik. A forgalom bedugulását az itt található buszjárat útvonalának áthelyezésével tudtam megoldani. Így már nem fog a buszjárat szűk keresztmetszetet képezni a remizhez vezető úton. Most már folytatódhat a 2-es számú villamosvonal építése, a sok autópálya és gyalogút közötti átvezetés nem volt egyszerű feladat, de végül sikerült megoldani. Ennek köszönhetően ezek a zöldmezős területek hamarosan magas házakkal népesülhetnek be. A farmterületek csökkentése után ezt a villamosvonalat egészen a Csonka vasútállomásig szeretném építeni. Itt vissza fogom hajtani az útvonalát, így megfelelő és színvonalas átszállási kapcsolatot képezve a villamos és a vasút között. Amennyiben nem az út mentén építjük a villamosvonalat, akkor a hurokvágány szerintem elengedhetetlen, hogy a villamos meg tudjon fordulni.
Habár menne ez hurokvágány nélkül is, de az a tapasztalatom, hogy a hurokvágány segítségével sokkal könnyebben tud megfordulni, és ezáltal sokkal nehezebben is fog összeakadni, így biztosítva, hogy a közlekedés zavartalan és flott legyen. A sötétzöld terület miatt ide föl fogom húzni az első High Density Commercialt, amely így megfelelően tudja kiszolgálni a térségnek a kereskedelmi igényeit. Persze, hogy ne legyenek vevő nélkül, mindezt meg fogjuk támogatni még itt pár High Density rezidentállal is. Habár az 1-es és a 2-es villamos vonal között közvetlen átszállási kapcsolatot nem sikerült teremteni, azonban némi rágyaloglással át tudnak szállni az egyik villamos járatról a másikra. Persze erre nem biztos, hogy szükség van, hiszen a két villamos járat az nagyjából azonos igényeket szolgál ki, illetve nagyon sok buszkapcsolatot is kapott a villamos, mint például ide is behúztam az oda tartozó utat. Készen is van a 2-es villamos, amely észak-déli irányú járatként fog funkcionálni. A város északi részén található Wire Roadból megy az útvonala egészen a város dél-nyugati részén található Woodrail negyedig. A Northeast American High Density rezidentálok, bár uralkodnak a környezeten, mégsem nyomják el azt, köszönhetően szép kidolgozottságuknak, valamint egységes megjelenésüknek.
Eljött az ideje egy igazán nagy épület építésének. Ide Southmore negyednek a déli részébe építettem meg az egészségügyi kutatóközpontot, amely rögtön 2000 tapasztalati pontot eredményezett a városomnak. Most már csaknem a 9. szint felénél vagyunk. Habár lenne arra lehetőség, hogy akár nagyon sok high density commercialt építsünk, az a tapasztalatom, hogy ezekkel érdemes csinyán bánni, egészen egyszerűen azért, mert nem biztos, hogy lesz rá megfelelő vevő, illetve megfelelő kereslet, hogyha túl sokat építesz. A korábbiakban Center Hill városomban már elkövettem ezt a hibát, most Port Summerben már igyekszem minél kevesebb ilyen épületet építeni, csak oda, ahol a legszükségesebb, hogy elkerüljük az ebből következő túlkínálatot. Eljött az ideje ennek a némiképpen vakon végződő buszvonal kiterjesztésének is. Az a tervem, hogy itt végigvezetem Southmore-on, majd visszahajtom ezt a vonalat egészen a vasútállomáson található intermodális csomópontig. Az út kiszélesítése után pedig már minden készen áll ahhoz, hogy a várost átszelő buszjáratoknak egységes végállomása legyen. Mindez a forgalmukat is jelentősen meg fogja majd növelni. Ha van valami, ami szerintem bámulatos a City Skylines 2-ben, akkor az éjszakából nappalba forduló város látképe. A Leisure Venues fizetős kiegészítő csomag tartalmainak köszönhetően a városi épületek is változatosabbá tehetők.
Ezek elszórva és egymáshoz közel is megépíthetőek, de arra figyeljél, hogy ezek unique buildingek, tehát modok nélkül csak egyetlen egyszer építheted meg őket. Így nézünk ki közel 17 000-es városként, a lakosságot pedig tovább fogjuk növelni azzal, hogy ide egy közepes és magas házakból vegyesen álló lakótelepet építek be. Az itteni magas házépítés már csak azért is indokolt, mert az új villamosvonalnak köszönhetően megfelelően ki lehet szolgálni a térség közlekedési igényeit. A délnyugati amerikai Region Pack-kel együtt elérhető a Napfény Hotel, amely igazi hamisítatlan 20-as évekbeli amerikai hangulatot kölcsönöz a városnak. Eljött az ideje, hogy nevet adjunk az új kerületnek, ahogy a korábbiakban már említettem, Wire Road megnevezést adtam neki. Ez jól kifejezi a térség ipari jellegét, valamint egy kicsit utal a munkáskerületre is, nem is beszélve az itt húzódó távvezetékről. A 2024. decemberében megjelent Modern Architecture csomag épületei nagyon jók, nem csak árérték arányuk miatt, hanem azért is, mert könnyen bővíthetőek, hiszen a toldaléképületek, valamint a főépületek is egyaránt kis helyen elférnek. A csomagot szerintem igen jól rakták össze, egy külön tartalmat is készítettem ennek bemutatására, amelyet a jobb fenti linkre kattintva el tudsz érni.
Na, ilyen az, amikor egy épület uralkodik a környezeten, mégis jól néz ki, legalábbis szerintem. Nektek hogy tetszik? Írjátok meg kommentben, hogy milyen típusú magas házakat szerettek építeni a City Skylines 2-ben. Természetesen nem is én lennék, hogyha nem a sötétben kezdeném el építeni a buszvonalat, de erre a 3-as számú járatra a városnak már nagyon szüksége volt, mert egyre nagyobb a forgalom. Mindezt próbálom az utak szélesítésével, valamint a parkolók megépítésével is orvosolni, hiszen akkor az autók nem az utcán levő helyet fogják elfoglalni. A metró építésével azonban még várnék, egyelőre elég lesz nekünk a gyorsvasút. A Northeast American Park egyik gyöngyszeme a VRIDAG épület, amely az 1960-as évek Amerikáját hivatott megidézni a városunkba. Közben nézegetem a Mixed Residential Signature Buildingeket is, nagyon izgalmasnak néznek ki, de hogyha ezeket ki akarod oldani, akkor azért igen komoly feltételeket kell teljesíteni, úgyhogy ilyenkor javasolt lehet, a játék elején lehet ezt beállítani, az Unlock All mód használata, amellyel automatikusan az összes Signature Buildinghez hozzáférhetsz. Az éj leple alatt toljunk egy partmenti építkezést,
Egyelőre vegyes zónázást képzelek ide, a későbbiekben pedig ezt lehet majd kiegészíteni nagy irodaházakkal, felhőkarcolókkal. Végre újra kivilágosodott, de ez volt az a pillanat, amikor berágtam, miután láttam, hogy itt a reméz még mindig nem tud megfelelően működni, ezért úgy döntöttem, hogy az egészet áthelyezem, az új kocsiszín a vasútállomás mellé fog épülni, ezáltal ezt itt meg lehet szüntetni. Nem minden nehézség nélkül, de végül megtörtént az áthelyezés is. Ezzel egyidejűleg pedig a környék jobb kiszolgálása érdekében az eltérített busz útvonala is visszahelyezhető. A 10. szint elérésével elérkeztünk az Utazás a világ körül sorozat végéhez. Hétről hétre új városokat, új stílusokat építettük, és most az amerikai Port Summer városával méltó módon lezártuk ezt a videósorozatot.
Ez a sorozat tehát most véget ér, de már nem kell sokat várnatok az új tartalmakra. Jövő hétfőn egy igazán chilles, relaxing videó érkezik a City Skylines 2-ből, ahol nem a kihívásokon, hanem a nyugodt, kreatív építkezésen lesz a hangsúly. A következő időszakban ugyanakkor szeretnék egy kicsit szélesebb palettát mutatni nektek, nem csak a hagyományos városépítős gameplayekkel találkozhattok majd, hanem olyan videókkal is, ahol egy-egy konkrét problémát oldok meg adott városban, legyen szó közlekedési káoszról, lakhatási válságról, vagy akár egy ipari negyed teljes átalakításáról, ezek mind olyan izgalmas kihívások, amelyeket a következőkben majd közösen fedezünk föl. Mivel nem csak a City Skylines 2, hanem a City Skylines első része is folyamatosan fejlődik, új frissítéseket, DLC-ket kap, ezért a jövőben a tartalmak vegyesen érkeznek, majd mindig igazodva az aktualitásokhoz, valamint az új lehetőségekhez. Ami azt jelenti, hogy néha egy nagy klasszikus városépítős epizód jön, máskor egy probléma megoldós fókuszált videó, megint máskor pedig a City Skylines vagy City Skylines 2-nek valamely új tartalmát fogom bemutatni, így mindig lesz friss élmény számotokra. És persze visszatérnek a régi ismerőseink is, a King's Cross, a Cocktail City és a Sunny városok története is folytatódik, ahol régi terveket valósítunk meg, valamint új ötleteket is kipróbálunk. Ha tehát nem szeretnél lemaradni ezekről a tartalmakról, iratkozz fel a csatornára, valamint nyomd meg a csengő gombot is, így mindig értesítést kapsz, amikor új videó kerül föl. Köszönöm, hogy velem tartottatok ezen az utazáson, és remélem, hogy találkozunk a következő epizódban is, amikor egy teljesen új kalandba vágunk bele. Legyen szép napotok, jó játékot, sziasztok!